Gazdaságfejlesztő hitel, kedvező kamatozású, egyszerűsített eljárással igénybe vehető hitelhez juthatnak a mikrovállalkozások. Ellenőriz a NAV, elkezdte az augusztus végéig tartó nyári akcióját az adóhatóság. A revizorok a szezonálisan frekventált helyeken, strandokon, fesztiválokon vizsgálódnak. Sokan nem fizetnek. Mintegy 100 millió forint közös költség tartozása van jelenleg a nyíregyházi lakásszövetkezet lakóinak. Kedvező kamatozású, egyszerűsített eljárással igénybe vehető hitelhez juthatnak a mikrovállalkozások. A Kölcsei Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! Maximum 10 millió forintot igényelhetnek, akár 10 éves futamidőre, fix 3,9%-os kamattal. Ezzel a lehetőséggel a Primom, mint vállalkozás élénkítő alapítvány segíti a mikrovállalkozásokat. Szakbizottsága most 5 megyei cégnek hagyott jóvá 31,6 millió forint hitelösszeget. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében mintegy 30 ezer gazdálkodó szervezet van. Nagy, évtizedek óta működő cégek, egyéni, családi vagy éppen tipikus mikrovállalkozások. Utóbbit szemlélve is akadnak olyan gazdálkodók, akik likviditási problémákkal küzdenek, azonban gondjaik enyhítésére nem mindannyian kapnak bankoktól hitelt. Ők többek között a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei vállalkozás élénkítő alapítványhoz, azaz a Primumhoz fordulhatnak és kedvező kamatozású hitelt igényelhetnek. A mikrovállalkozások azok a vállalkozások, akiknek a foglalkoztatók létszáma nem haladja meg a 9 főt, és az éves nettó árbevétele a 2 millió eurót. A legutóbbi bizottsági ülésen júniusban 5 megyei mikrovállalkozásnak hagyott jóvá a mikrohitelbizottság 31,6 millió forintot. A mikrohitel igazgató hozzátette, a hiteligénylés folyamatos, az alapítvány szakbizottsága havonta, másfél havonta ülésezik, ilyenkor döntik el, hogy az igénylő vállalkozások közül kifelelt meg az előírásoknak, ki az, aki cégét gazdaságilag fejlesztheti. Nagyon kedvelt ez a mikrohitel itt a megyei vállalkozók körében, főként azért is, mert a banki hitelektől kedvező feltételekkel tudják igénybe venni. 10 millió forintot lehet igényelni maximálisan, amit beruházásra, ingatlanvásárlásra, eszközvásárlásra, illetve készletbeszerzésre lehet kérelmezni, és 10 éves futamidővel tudják igénybe venni. A kamat az fix, 3,9%-os. A Primom emellett többek között a Nyíregyházi Egészségügyi Támogató Alap programot is közvetíti, az önkormányzat házi orvosi praxisok számára biztosít támogatást. A legutóbbi pályázati felhívásra beérkező kérelmek közül a Primom bizottsága 5 házi orvosi praxist részesített támogatásban közel 1,5 millió forint értékben. A támogatásból a házi orvosok többek között bútorokat, fogászati eszközöket, klímaberendezéseket vásárolnak majd. Elkezdte az augusztus végéig tartó nyári ellenőrzési akcióját a NAV. Az adóhatóság revizorai a szezonálisan frekventált helyeken, strandokon, fesztiválokon vizsgálódnak. De a nyári ellenőrzések kiterjednek arra is, hogy a munkáltatók szabályszerűen a bejelentési kötelezettségeknek megfelelően foglalkoztatják-e a munkavállalóikat. Sokan nem is tudják, hogy a munkaadójuk megfelelően fizeti-e utánuk a járulékot, vagy eleget tesz-e a törvényben előírt kötelezettségeiknek. Egy-egy ilyen eset akkor derülhet ki, ha például egy adóigazolásra van szükségünk. A NAV honlapján található adatbázisok között mindenki megnézheti azoknak a cégeknek a listáját, amelyek egy ilyen ellenőrzésen már megbuktak. A bírság kiszabása után ők 2 évig szerepelnek a nyilvántartásban. Érdemes a munkavállalóknak munkavállalás előtt ellenőrizni a Nemzeti Adó és Vámhivatal honlapján azt a céget, akihez éppen jelentkeztek, hiszen itt az adatbázisok között megtalálhatják a be nem jelentett alkalmazottakat foglalkoztatók listáját. Ezen a listán egyébként 93 nyíregyházi cég szerepel, és azokat a vállalkozásokat tüntetjük fel rajta, akik 2 éven belül be nem jelentett alkalmazottat foglalkoztatnak, és egyébként a határozatunk már jogerőre emelkedett velük kapcsolatban. A be nem jelentett alkalmazottakat foglalkoztató cégeket akár 1 millió forintos mulasztási bírsággal is sújthatják.
Az adóhatóság őket is ellenőrzi a teljes körű nyári akciója során. Július 4-től augusztus 25-ig tart a nyári ellenőrzési akciónk. Itt elsősorban viszonylatolási fegyelmet ellenőrizzük azoknál a vállalkozásoknál, akik ilyen szezonális időszakban megnövekedett forgalommal számolhatnak. Ez azt jelenti, hogy a strandokon, a fesztiválokon, különböző árusoknál jelenünk meg, általában a zöldség-gyümölcskereskedőket, az idegenforgalmi szolgáltatókat, a taxisokat is ellenőrizzük ebbe az időszakba, tehát elég széles palettát ölel fel az ellenőrzésünk, és a bizonytalanási fegyelmen túl ellenőrizzük azt is, hogy az online pénzkészlet, az online kassa pénzkészlete megfelelően van-e bizonylatolva, illetve számon tartva, valamint a bejelentési kötelezettségeiknek a vállalkozások eleget tesznek-e. A sajtóreferens elmondta, a tavalyi tapasztalatok azt mutatják, hogy ha más megyéből érkező, az adózók által nem ismert revizorok ellenőriznek, főképpen a hétvégi és munkaidőn túli időszakban hanyatlik a nyugtaadási fegyelem. Mintegy 100 millió forint közös költség tartozása van jelenleg a nyíregyházi lakásszövetkezet lakóinak. Az adósok száma azonban folyamatosan nő, évről évre 10%-kal többen vannak. A legtöbben általában nyár elején a lakógyűlések után egyenlítik tartozásuk egy részét, de a nagy befizetési hullám jellemzően az év utolsó heteiben van. Hiába a felújításra váró társasházak, sokszor a lakók tartozásai miatt nem indulnak a beruházások. A kisebb lakóközösségeknél általában többen fizetik rendszeresen a közös költséget, ott már 40 ezer forint is jelentős tartozásnak számít, nagyobb társasházak esetében azonban 2-300 ezer forint az átlag. A nyíregyházi lakásszövetkezethez 5200 ingatlan tartozik a városban. Az ő adataik szerint évről évre 10%-kal nő az adósok száma. Csak a szövetkezetre olyan 100 millió forint körüli nagyságrend, ami ha mondjuk rendelkezésre álló pénz lenne, egy csomó épületfelújítást, egyéb a általunk képviselt lakosságnak hasznos dolgot meg tudnánk csinálni, akár a lakókörnyezetben, akár a lakóépületeken, hiszen az is köztudomású, hogy 2009 óta az önkormányzat és az állami támogatása is megszűnt a többszintes lakóépület felújításnak, így sokkal több saját erő kéne ahhoz, hogy például egy energiatakarékos felújításba egy épület tisztán saját erőből bele tudjon vágni. A fizetési behajtás egy hosszú és összetett folyamat. Első lépésként a közös képviselő csak felszólíthatja a lakókat. Ezután az ügyvéd általi felszólítás következik, a fizetési meghagyás pedig majd a közjegyző adja ki. Az ügy ezután kerül a végrehajtókhoz. A társasházak minden évben beszámoló közgyűlést tartanak, ezt legkésőbb május 31-ig kell a lakókkal közösen megszervezni, ilyenkor jellemzően többen be is fizetik a tartozásukat. Minden lakónak van egy úgynevezett közös költség egyenlege, kimennek az egyenleg értesítők, ezen a lakók látják, hogy mennyivel tartoznak. Mindenki ilyenkor kicsit összekapja magát és teljesíti állampolgári kötelességeit, befizeti általában a tartozásainak a nagy részét. A közgyűlés után általában akik notarikus nem fizetők, azoknak kimennek az ismételt fizetési felszólítások, amik általában évente többször is megkapnak ezek a nem fizető lakók. Sajnos megint utána elfelejtkezik egy kicsit a közgyűlések után a kötelesség, hogy így mondjam, a fizetési kötelezettség. Az előző évek tapasztalatai alapján az is kiderül, nyáron sokan inkább nyaralásra és pihenésre költenek, ezért nem fizetnek közös költséget. Szeptemberben pedig az iskola kezdés miatt csúsznak a fizetéssel. Így a következő nagy befizetési hullám általában novemberben van, főleg az idősebb korosztály az, aki nem kezdi tartozással az új évet. Több százezer forintos büntetésre is számíthat az a 17 éves fiú, aki több alkalommal robbantással fenyegetőzött a múlt héten Mátészalkán. A telefonáló egyszer azt állította, egy üzletben rejtett el bombát, két másik alkalommal pedig egy panelház tetejére ígérte a robbantást. A rendőrök minden esetben lezárták a környéket, az épületeket átvizsgálták és kiürítették azokat, viszont robbanó anyagot egyik esetben sem találtak a helyszíneken. Ezek az intézkedések több százezer, de akár milliós kiadást is jelenthet a rendőrségnek. A fiatalkorú elkövetőt a rendőrség a hétvégén elfogta, valótlan bejelentés miatt indítottak ellene eljárást.
Az elmúlt másfél hétben három alkalommal is volt bombariadó Máté Szalkán. A városi rendőrkapitányság rendőrei a hétvégén elfogták azt a fiatal fiút, fiatalkorút, aki a bűncselekményekkel megalapozottan gyanúsítható. Közveszélye fenyegetéssel gyanúsítjuk, kihallgatásán a kamasz be is ismerte a bűncselekményt. Egyébként minden egyes ilyen fenyegetést, még hogyha sejthető is, hogy nem valós tartalmú, akkor is komolyan vesz a rendőrség. Éppen ezért komoly költségei vannak az ilyen eljárások, és ezeket az eljárási költségeket a későbbi gyanúsítottakon bizony behajtjuk. Az eső nem szegte kedvét a balsaiaknak, megtartották a Tiszaparti Hal és Vadételek Fesztiválját. A rendezvényről hamarosan, előtte nézzük a híradó további témáit. Uszoda és jégcsarnok épül Nyíregyházán. Az 50 méteres versenymedencét és egy 25 méteres tanmedencét magába foglaló létesítmény 2,4 milliárd forintból 2017 végére készül el. A jégcsarnok költsége nettó 450 millió forint, emellett még 10 szabadtéri kondipark építésére is pályázott a megyeszékhely önkormányzata. 100. születésnapját ünnepelte a Bakta Lóránd háza VS-e. A kétnapos rendezvény sorozaton többek között volt válogatott labdarúgókkal találkoztak a szurkolók. Pályára lépett a Ferencváros öreg fiúk csapata, valamint elismeréseket vehettek át az egyesület sportolói vezetői. A Degenfeld Kastélymúzeumban pedig megnyitották a BVS-e 100 évét bemutató kiállítást is. Az eső nem szegte kedvét a balsaiaknak, megtartották a Tiszaparti Hal és Vadételek Fesztiválját szombaton. Ízletes ételek főttek a bográcsokban, miközben népszerű hazai előadók szórakoztatták a résztvevőket egy 15 méteres fedett sátor alatt. Az idei fesztiválon kompot is avattak, 20 tonnáról 45 tonnára növelték a balsai rév teherbírását. Balsánál a Tiszán komppal lehet átkelni, komp avatással nyitották az idei balsai halvad fesztivált. A komp teherbírását és hosszát növelték meg. A rév balsát a Borsod megyei kenézlővel köti össze, és június közepétől újra minden nap 5 órától 21 óráig közlekedik. Darabokra szedték a kompunkat a Tiszalöki hajójavító üzemben. 10 méterrel hosszabbodott meg maga a komp, és azt gondolom, hogy a dolgozóinak is kedveztünk azzal, hogy zárt térben tudnak most már dolgozni, a jegyárusítás is így folyik, tehát próbálunk figyelni arra is, aki ott van, és arra is, aki át kell a kompunkon, és hát próbáltuk egy kicsit balsaiassá tenni, úgyhogy az a motívum, ami most a fesztiválunk logóján is rajta van, az most rajta van a komp bódénknak a logóján is. 500 kg halat dolgoztak fel az idei fesztiválon. A bográcsban halászlé rotyogott, ami immár nem csak hagyományos magyar étel, hanem hungarikum. A magyar néprajzi irodalom szerint a halpaprikást halászosan, sokféle módon, akár kórhely halászléként is el lehet készíteni. A balsai halételek minden évben ízletesre sikerülnek. Kíváncsi voltam a helyi ízekre, mert általában Tokajba járunk. Ez miatt most eljöttünk ide Balsára, hogy megnézzük. Járjuk általában most a falukat sorba, és teszteljük a helyi gasztronómiát, és nagyon ízletes itt Balsán is, el kell mondjam. A Szabolcsi Halászati Kft. Szponzorálta idén is a fesztivált. Cégünk, amikor eljön erre a fesztiválra, akkor a pontyot népszerűsíti. Én esküszöm rá, hogy pontyból bármit meg lehet csinálni, mint bármilyen más halból. A halászét viszont ponty nélkül abszolút nem lehet megcsinálni. Mi a pontyot megszabadítjuk a szálkáitól, ez a lényege az egésznek, és a ponty dolga, hogy jó ízű legyen a halászlé. Az eső nem szegte kedvét a helyieknek, a rendezvényen a megyéből származó előadók szórakoztatták a közönséget. A 10 éves fesztiválon a szintén egy évtizedes múltját ünneplő Four Four Dance is fellépett. Az a célkitűzésünk, hogy az autentikus néptáncot egy kicsit új köntösben, táncszínházias, a populárisabb formában reprezentáljuk ezt a közönség számára. És hát ebben a 10 évben a föld összes kontinensén most már több mint 40 országban sikerült, és hát bármerre járunk, mindenhol emlegetjük Szabolcs-Szatmár, Bereg megye és Nyíregyháza hírnevét, úgyhogy bízunk benne, hogy a jéghegy csúcsa azért még messze van. Elmaradt a szőttes napok Passzabon a hétvégén, erre 10 éve nem volt példa a településen. A szervezők azért döntöttek így, mert megítélésük szerint a viharos időjárás miatt a rendezvény nem lett volna biztonságos sem a fellépők, sem a vendégek számára.
Az idei szőttes napokat szeptemberre halasztották. Már kellett szerveznünk az egész napot, hiszen nagyon sok vendéget hívtunk, illetve a falu lakossága, a megye lakossága is igényelte ezt a rendezvényt. Nagyon sok előkészületünk volt. Ezt mindenképpen úgy próbáljuk orvosolni, hogy szeptemberben ugyanilyen szervezéssel megrendezzük, hiszen a népművészek, a népi iparművészek igénylik ezt a rendezvényt, és jelen is lesznek Paszakközségben szeptemberben. Uszoda és jégcsarnok épül Nyíregyházán. Az 50 méteres versenymedencét és egy 25 méteres tanmedencét magába foglaló létesítmény 2,4 milliárd forintból 2017 végére készül el. A jégcsarnok költsége nettó 450 millió forint, emellett még 10 szabadtéri kondipark építésére is pályázott a megyeszékhely önkormányzata. Több évtizedes álom válik valóra, fedett uszoda épül Nyíregyházán. Szabó Tünde sportért felelős államtitkár sajtótájékoztatón jelentette be, hogy TAU-s forrásból 2,4 milliárd forintból a Continental Arena melletti teniszpályák helyén a jövő év végére elkészül egy versenyuszoda. A beruházás 30%-os önrészét az önkormányzat biztosítja. A létesítményt a sportolók mellett a városlakók is használhatják majd. Én is láttam, ugye, mint nyíregyházi sportoló, hogy milyen egy fedett uszoda, ami sátorral van lefedve, vagy egy belvárosi fedett uszoda, amit tudnak használni az iskolások is, tudnak használni a szabadidő sportolók is, és emellett persze a vízilabdások és az úszók is, mint a sportolók. Tehát óriási szerepe van, 50 méteres medence lesz, láttam a terveket, 10 pályás, mellette egy tanmedence, ami szintén 25 méteres, és megfelelő ugye a vízmérsége, úgyhogy nagyon örülök annak, hogy végre a Minden Gyermek Tanuljon Megúszni program is megvalósulhat teljes körön, akár példaértékkel az országba. Szintén a belvároshoz közel, a Media Markt és a Penny Market közötti területen nettó 450 millió forintból épül fel a jégcsarnok. Kovács Ferenc elmondta, hogy az NVSC pályára tervezett 3 milliárd forint költségvetésű atlétikai centrummal kapcsolatos munkálatok is elkezdődtek. Rövidesen lesz egy tervezőnk, aki elkészíti a terveket, és szeretnénk ősszel kérni a kivitelezésre és a közbeszerzési pályázatot, úgyhogy ez jövő év végéig kész legyen. Azért is fontos, mert ez azt is jelenti, hogy a stadionból kihozzuk az atlétikát, és a következő lépés, vagy ennek az előkészítése is már megkezdődött, hogy a stadion felújítása. Ez egy modern aréna rendszerű foci stadiont jelent majd. Arra törekszünk itt is, hogy megőrizzük azt, ami most is van, hogy az a tömegsportnak, utánpótlásnak is egy sportközpontja legyen. Ezért vittünk oda az elmúlt években streetball pályát, szabadidőkondi parkot, strandoplabda pályát, felújítottuk a 6 kispályás focit, úgyhogy ezt szeretnénk megőrizni. A sajtótájékoztatón elhangzott, hogy a jelenleg meglévő 13 szabadtéri kondipark mellé újabbak épülnek Nyíregyházán. A 1,5 milliárd forintos állami program keretében 10 létesítményre pályázott a megyeszékhely önkormányzata. 100. születésnapját ünnepelte a Baktaló Rendháza VS-e. A kétnapos rendezvény sorozaton többek között volt válogatott labdarúgókkal találkoztak a szurkolók. Pályára lépett a Ferencváros öreg fiúk csapata, valamint elismeréseket vehettek át az egyesület sportolói vezetői. A Degenfeld Kastélymúzeumban pedig megnyitották a BVS-e 100 évét bemutató kiállítást is. A szervezett sportélet kialakulása Magyarországon gróf Eszterházy Miksa nevéhez fűződik, aki 1875-ben alapította meg a Magyar Atlétikai Klubot. 1885-ben alakult meg a Budapesti Tornaklub, majd 3 évvel később az MTK, és ugyanabban az évben alapították meg az Újpesti Torna Egyletet is. A legnépszerűbb magyar klub a Ferencváros 1899 óta létezik, Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében pedig az elsők között 1916-ban alapították meg a Baktaló Rendháza Városi Sport Egyesületet. Többek között ökölvívó, kézilabda és tenisz szakosztály is volt az egyesületnek, de a legtöbben a labdarúgó csapatot ismerik. 20 évig voltunk mi NB-s osztályban, nemzeti bajnokság harmadik, illetve második vonalában, voltunk NB2-ben bajnokok, közvetlen másodosztályban szerepeltünk 5 évig, amikor is a Ferencváros, a Nyíregyházát, Debrecent, Szolnok, Kecskemét, Vác, Honvéd, MTK, Fehérvár, Vasas, tehát sorolhatnám sorba, szinte nem volt olyan NB1-es csapat, hogy bajnoki vagy kupamérkőzésen ne fogadtuk volna őket.
A jelenleg Kisvárdán kapusedzőként dolgozó Petranics Szergely 5,5 éven keresztül védte a Baktól Orántháza kapuját. Itt nagyon jól éreztem magam, az a baktai futball tényleg igazából legendás. Tudta mindenki, hogy itt ilyen csapat volt, igazi harcosból át, és akkor ez csupa szív csapat volt, és igaza volt a Kozma Attilánka elnöknek, hogy bárki ide jöhetett volna, itt nem nagyon könnyűn nyerték a meccseket. A rendezvény vendége volt a 32-szeres válogatott Nagy Antal, aki nagyhalászból indulva 4 bajnoki címet szerzett a budapesti honvéd színeiben. A mexikói világbajnokságon szereplő csapat kapitánya szerint akár Baktól Orántházáról is el lehet jutni a válogatottságig. Legyen példa számukra az én karrierem is, hiszen mondhatni azt, hogy Szabolcsból, kis településről, ugye nagyhalászból indultam, borzasztóan nehéz eljutni a válogatottság vagy válogatott csapatkapitányságáid, de minden srácnak minden nap megvan az esélye erre. Egyetlen egy dolgot kell csak érte tenni, rengeteget álmodni, rengeteget dolgozni, és hát hogy mondjam, megalkovás nélkül a célok felé törekedni, úgyhogy bízom benne, hogy a Baktól Orántházi Klub következő 100 évben lesz egy ilyen srác, aki ugyanezt végigcsinálja, vagy valamivel magasabb szinten is. A centenáriumi ünnepségen elismeréseket vehettek át azok, akik az elmúlt 100 évben a legtöbbet tették a Baktól Orántházi Sportegyesületért. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreinket még egyszer röviden. Kedvező kamatozású, egyszerűsített eljárással igénybe vehető hitelhez juthatnak a mikrovállalkozások. Maximum 10 millió forintot igényelhetnek akár 10 éves futamidőre, fix 3,9%-os kamattal. Ezzel a lehetőséggel a Primum, mint vállalkozás élénkítő alapítvány segíti a mikrovállalkozásokat. Szakbizottsága most 5 megyei cégnek hagyott jóvá 31,6 millió forint hitelösszeget. Elkezdte az augusztus végéig tartó nyári ellenőrzési akcióját a NAV. Az adóhatóság revizorai a szezonálisan frekventált helyeken, strandokon, fesztiválokon vizsgálódnak. De a nyári ellenőrzések kiterjednek arra is, hogy a munkáltatók szabályszerűen a bejelentési kötelezettségeknek megfelelően foglalkoztatják-e a munkavállalóikat. Mintegy 100 millió forint közös költségtartozása van jelenleg a nyíregyházi lakásszövetkezet lakóinak. Az adósok száma azonban folyamatosan nő, évről évre 10%-kal többen vannak. A legtöbben általában nyár elején a lakógyűlések után egyenlítik tartozásuk egy részét, de a nagy befizetési hullám jellemzően az év utolsó heteiben van. A Kölcsei Televízió iradóját látták július 18-án hétfőn. Friss hírekkel természetesen kedden este is jelentkezünk, addig is böngészszék honlapunkat, ott további híreket találnak. Én munkatársaim nevében is köszönöm szépen a megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra! Holnap változóan felhős időre számíthatunk, elszórtan kisebb esővel. A Kárpát-medencében a hétvégén esős időt okozó légörvény már elhagyta térségünket, kedd estig a tőlünk nyugatra elhelyezkedő anticiklon peremén érkező hűvösebb, változó nedvesség tartalmú levegő alakítja időjárásunkat. Éjjel változóan felhős idő várható, zápor egy-egy zivatar előfordulhat, az északias szél hajnalban megélénkül, reggelre általában 14 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben gyengén és erősebben felhős időszakok és területek váltakoznak, majd késő délutántól csökken a felhőzet. Szorványosan előfordulhat zápor, délutánra 24 fokig emelkedik a hőmérséklet, gyenge hidegfronti hatás érezhető térségünkben. A következő napokban a hosszabb, rövidebb napsütés mellett erőteljes gomoly felhőképződésekre számíthatunk, elszórtan záporokkal. Enyhébbek lesznek az éjszakák, szombatig fokozatosan erősödik, vasárnap pedig átmenetileg kissé gyengül a nappali felmelegedés. Érdekesség, hogy 1841-ben ezen a napon Egerben 41,5 Celsius fokot mértek, országos hőséget jegyeztek fel.